Sziasztok! Megnézzük, hogy az ikerlángoknál mi a helyzet. Azoknál az ikerlángoknál, akiknek az energiája ma itt megjelenik náluk mi a helyzet, kezdjük is. Lássuk, hogy az ő esetükben hogyan áll az ő kapcsolatuk. Mi a helyzet náluk? Hogyan áll az ő kapcsolatuk ezeknél az ikerlángnál, aki most ide hozzánk jött. Hogyan áll az ő kapcsolatuk? Mi a helyzet náluk? Kijött a lelkész, a remény, az ellenség, az utazás és a szerelem. Úgy tűnik, hogy nem felhőtlen az életük, mert a középső helyen az ellenség lapja jött ki, aki azt jelenti, hogy vannak olyan emberek, tényezők a környezetükben, amely nagyon jelentős gátat képez az ő életükben. Viszont nem számít, hogy mi történik, nem számít, hogy hányan és milyen módon próbálják meg őket megakadályozni abban, hogy ők együtt legyenek. Ők nagyon mélyen, a lelkük legmélyéből hiszik azt, hogy ők együtt összetartoznak, hogy együvé tartoznak, és mindegy, mi történik, az ő útjuk a szerelem felé vezet. Ezt mutatják jelenleg a lapok, és ez egy gyönyörű, szép érzés, mert ugye az ikerlángoknál nagyon gyakori az, hogy különböző társadalmi rétegből érkeznek, gyakori az, hogy különböző képzettségűek, gyakori az, hogy párkapcsolatban van egyik vagy mind a kettő, és ez mind olyan különlegesen nehezítő körülmény, nehezítő tényező, ami az ő próbájukat képezi, az ikerláng kapcsolódás próbáját képezi, és itt ez az ellenség, ez mindezt megtestesítheti, de úgy látszik, hogy ez a páros, ez nagyon is tudatában van annak, hogy ők egymásnak mit jelentenek, mert ugye a lelkésszel indultunk, és a lelkész az egy nagyon mély lelki kapcsolódást jelent, és a reménnyel folytatódik, hogy ők a lelkük legmélyében tudják, reménykednek abban, hogy ez az ellenség, ez nem számít, hogy itt van, mert az ő szerelmük felé haladnak a dolgok, és be fog teljesedni, és nincsen kétségük e felől, hogy ez így lesz. És tulajdonképpen ez az egész ikerlángútnak a lényege, hogy úgy állnak hozzá, hogy mindegy, hogy mi történik, ők megcsinálják azt, amit meg kell tenniük, ők kiállják az összes próbát, mert ők tudják, hiszik azt, hogy ez beteljesedik. És az ikerlángútnak a legnagyobb próbája a hit próbája, hogy hisznek-e, megvan-e bennük az a kellő hit, a kellő bizalom, a kellő bölcsesség ahhoz, kitartás, hogy ez a végtelen mély remény, ami bennük van, ez be fog teljesedni, és tulajdonképpen tényleg erről szól. De ezek gyönyörű lapok, de megkérdezem azért még, hogy mit jelent itt az ellenség, nekik éppen mivel kell szembenézniük, milyen akadályozó tényezőkkel. Kijött a ház, az örvendezés, a gondolatok, és itt most úgy tűnik, hogy a férfi részéről, az ikerpár férfi tagja részéről vannak olyan
kétségek, ahol ő lakik, az ott ő neki nagyon kellemes, tehát ő neki ott a komfortzónája, és hogy ő neki el kellene azt hagyni, és ezen rengeteget gondolkodik, és rengeteget agyal. Mint mondtam, ez az akadálypályának az egyik ilyen típusú akadálya, de lássuk, hogy ők egyébként hogyan gondolnak egymásra. Mert azt látjuk, hogy biztosak magukban, biztosak ebben a kapcsolatban, de egymásra hogyan gondolnak? Hogyan gondolnak a másikra ők? Hogyan gondolnak ők egymásra? És akkor úgy kérem, hogy 3 kérek a férfi, és 3 a nő részéről, tehát először megkérdezzük azt, hogy a ikerpár férfi tagja hogyan gondol az ő női párjára, hogyan gondol az ő női párjára az ikerpár férfi tagja, hogyan gondol rá, és a nő hogyan gondol a férfi párjára, az ikerpár női tagja hogyan gondol rá. És gondol. A férfi a női párjára úgy gondolja, hogy ugye kijött a bosszúság, az ajándék és a pénz. Bosszus, nagyon sokat küzd magával, inkább így gondolom. Sokat küzd magával, amikor rá gondol. Ugye kijött az előbb, hogy a komfortzónájával küzd, és valószínűleg ez az, ami, tehát azért van benne ez a küzdelem, mert hogy ellentmondás van a vágyai és a komfort, a szokásai között, és ezt nehezen tudja összehozni, harmóniába hozni, nehezen tudja a mérleg serpenyőjét kiegyenlíteni, viszont a világ legnagyobb kincsének tartja az ő női párját, tehát a leges legnagyobb kincsnek, amit csak ember el tud képzelni, ő így gondol rá. Tehát szépnek, okosnak, olyannak, aki inspiráló, aki mindent meg tud adni az ő számára, aki egymagában megtestesíti a gazdagságot, az örömöt, a mókát, a kacagást, szóval mindent meg tud neki adni az ő ikerláng női párja, és hát ennek kell felvenni a harcot az ő komfortzónájával, az ő szokásaival, a megszokott életével, amit ott kellene hagyni, és bizony ez nem kis fejfájást és fejtörést okoz neki. De megkérdezem akkor azt, hogy itt a bosszúsággal tudunk-e meg róla valamit, tehát hogy mi az, ami miatt még bosszankodik ez a férfi, milyen bosszúságai vannak. Hát, még egyet. Igen. Kijött a vágy, az üzenet és az ellenség. Hát nagyon szeretne beszélni vele, vagy lehet, hogy többet szeretne beszélni vele, mint amennyit eddig beszélnek, vagy mostanában beszélnek, de itt az ellenség itt közbeszól, tehát ami az előbb ott központi helyen kijött, az most is itt is megjelenik nála, hogy hát lehet, hogy a szokásai szólnak közben, lehet, hogy tényleg az otthonában van ez az ellenség, vagy amit mondtam, hogy akár kisítőségként is megjelenhet ez az ellenség, és itt a kommunikációs vágyaknál ez akadályozó tényező az ő részéről, de
hihetetlen magas piedesztára emelte ezt a nőt, az biztos, mert hogy ő a mindenek felett álló valaki az ő szemében. És akkor az ikerláng női párja a férfira úgy gondol, mint hogy kijött a katonatiszt, a szomorúság és a gondolat. És azt gondolja, hogy távol vannak egymástól, nagyon sokat gondol rá, és nagyon szomorú a jelenlegi helyzetük miatt, amiatt, hogy távol vannak egymástól. Ugye a férfinál is kijött az, hogy kommunikációs problémák is lehetnek, már úgy értve problémák, hogy keveset vagy egyáltalán nem kommunikálnak. Itt a nőnél is kijött az utalás rá, hogy távolság van, tehát hogy ez valószínűleg így van. És azt gondolja a női fél, hogy a férfi az szomorú, és feltételezhetően így is van, hiszen látjuk, hogy micsoda belső küzdelmet vív magával, és megkérdezzük akkor, hogy mit jelent a női gondolatok. Mit jelent a gondolat a női félnél? Aha. A férfival kapcsolatosan, igen. Kijött a hűség, a ház, a hűség és a házasság. Elképzelhető, hogy itt a férfi, ő valamiféle kapcsolatban van, ott, ahol lakik, és itt a gondolatok a ikerpár női tagja részéről az a férfi gondolataira vonatkozik, és hogy a férfi sokat gondolkodik azon, hogy ő elkötelezett az otthona és a meglévő kapcsolata mellett, vagy ha mondjuk nincs kapcsolata, akkor a meglévő helyzet mellett, ami az otthonában van. És akkor kérlek szépen itt még a katonatisztre is, hogy mit jelent itt a katonatiszt a férfival kapcsolatos gondolatoknál. A katonatiszt mit jelent? Mit vitt el a tolvaj? Kijött a levél, a tolvaj és a halál. És itt ez nekem azt mondja, hogy úgy érzi, szerintem mind a két fél, hogy azzal, hogy megszűnt a kommunikáció, azzal ők meglopottnak érzik magukat, megfosztottnak érzik magukat, és lehetséges, hogy így ez a kapcsolatnak a végét is okozta, vagy legalábbis ők úgy gondolják, és nem biztos, hogy ők tisztában vannak ezzel, hogy ennek nincs vége. Legalábbis lehet, hogy pillanatnyilag így látszik, de valójában megkérdezzük a halálra, hogy mit jelent itt a halál, még rákérdezünk, hogy a végét jelenti, vagy valami mást. Az özvegyasszony jött ki rá. Itt hát ezt a szakított állapotot mutatja. Tehát, hogy jelenleg nincs kapcsolat közöttük, és hogy megszűnt a kapcsolódás itt az özvegyasszony ebben a kirakásban nála mindig a szerelmes nőre való utalást jelöli, mert ugye kint van a szerelmes nő a pakliból, úgyhogy ő az, akivel megszűnt a kapcsolat, megszűnt a kommunikáció, nem csak távolság van, hanem ez is, úgyhogy ez a női fél gondolataiban ez mind benne van, hogy hát ez nem egy kellemes dolog, de így gondolja ő, így gondol a másikra. És akkor megnézzük, hogy hogyan éreznek ők egymás iránt. Ugyanígy 3 lapot kérek
arra, hogy hogyan gondol a férfi, vagy hogyan érez a férfi a női párja iránt, és a nő hogyan érez a férfi iránt, tehát a férfi hogyan érez a nő iránt. 3 lapot kérek, a férfi hogyan érez a nő iránt azzal kapcsolatban. 3 lapot kérek. És a nő hogyan érez a férfi iránt. És még egyet, hopp. Kijött a férfi részéről, kijött a remény, a betegség és a levél. Hát a férfi érzéseiben az mutatkozik meg, hogy nagyon reménykedik abban, hogy ez a nem működő kommunikáció közöttük az úgy helyre fog állni, mert ez őt nagyon beteggé teszi, és nagyon nem jól érinti, úgyhogy ő neki a reményei nagyon nagyok, és még rákérdezünk, hogy mit jelent itt még a remény. Mit jelent itt a remény a férfi részéről? Kijött rá a gyermek, az ellenség és a hűség, és ő egy új kezdetben, egy újrakezdésben is reménykedik, bár úgy érzi, hogy ez a jelenlegi ellenségeskedés, tehát ez a probléma, ami az ellenségeskedés mögött van, az még meg fog maradni, de rákérdezek még itt a levélre, hogy azzal kapcsolatban milyen információ jön ki. Igen. Kijön rá a vágy, a gondolat és a szomorúság, és ugye ez szinte pontosan ugyanígy jött ki az előbb a női félnél a gondolatai között, hogy nagyon, a férfi nagyon sokat gondolkodik, és nagyon vágyik arra, hogy beszéljenek, és hogy szomorú is. Tehát ugyanez most tükröződik az előbbi a férfinál, az, ami a nőnél. Úgyhogy ők úgy tűnik nagyon összhangban vannak. És a nő részéről kijött a ház, a látogatás és a szerelem lapja. És az ő érzéseiben benne van a stabil kapcsolódás, a stabil érzések, a vágyak, a találkozásra való vágyakozás is, ami nagyon, nagyon is az életének a része. De megkérdezzük, hogy mit jelent a látogatás, mi az, amit még erről pluszba tudhatunk. Kijött az örvendezés, a szerencsétlenség, a tolvaj, a halál és a kevés pénz, és az érzéseiben benne van, hogy erre vágyik, és nagyon szeretne együtt örülni, együtt eltölteni vele csak úgy felszínesen is akár időt, mert ő is úgy érzi, hogy ellopták ezt az együttlétjeiket, ami nem csak a testiségről szólt, hiszen itt van a szerelem lapja is, hanem egy olyan lelki megélésről is, tehát egy érzelmi megélésről, inkább így mondom. De jelenleg úgy tűnik, hogy ez nem sok eséllyel valósul meg, hiába van ez az érzései között, és a szerelemre is kérnék szépen még, hogy mit tudhatunk meg erről bővebben.
kijött rá a bosszúság, az állandóság és a pénz, és ennek az egész helyzetnek az alakulása miatt nagyon-nagyon sok belső küzdelme van a női félnek. Hiába van bennük meg az a nagyon mély lelki elköteleződés, ami ott az elején, a legeslegelején kijött, ez nem olyan könnyedén élik meg, mint ahogy ott a lapok mutatták, mert ott ugye azt mutatták, hogy mindegy, hogy mi történik, ők akkor is kitartanak egymás mellett. Itt viszont már látszik, hogy azért nagyon sok minden próbán mennek keresztül ahhoz, hogy ez a kitartás meglegyen, tehát, hogy igencsak próbára vannak téve minden érzelmi szinten, mind a ketten, őknek nehéz ez a próbatétel, de akkor lássuk azt, hogy mit jelent itt vagyis mire számíthatunk az ő esetükben a következő 1-2 hétben. Tehát az ikerláng párnál milyen helyzet, hogyan alakul az ő helyzetük a következő 1-2 hétben, hogyan alakul az ő helyzetük a következő 1-2 hétben az ikerláng párnál, és ehhez 5 lapot kérnék, hogyan alakul az ő kapcsolatuk és a helyzetük, hogyan alakul a kapcsolatuk. Kijött a szomorúság, a halál, a tolvaj, a veszteség és a váratlan öröm. Ebből nekem most az jön, hogy történik valami hirtelen. De valami olyan dolog történik, ami megszünteti bennük, vagy ebből a kapcsolatban megszünteti azt a veszteségérzést, és a szomorúságnak is vége szakad. De akkor megkérdezem, hogy mi lesz itt mi történik itt, és a halálra kérnék szépen, hogy milyen változás, milyen átalakulás történik itt. A halálra kérnék valami magyarázót, hogy mi történik itt náluk. És a tolvajra is kérek. A tolvajra is kérek. És a veszteségre. És a veszteségre is kérek még, hogy mi történik itt, minek lesz vége. Hát a halálra kijött a szerencsétlenség, a gyermek és az üzenet, és ebből nekem most a szerencsétlenség igazából nem a negatív, hanem a szenvedélyes oldala jön át, hogy valamilyen új kommunikáció kezdődik, ahol a fő téma az ő szenvedélyük és az ő lángoló érzéseik, vágyaik lesznek, úgyhogy ez egy nagy lendületet ad ennek az egész kapcsolatnak. Lehetséges, hogy ennyi is elég ahhoz, hogy az ő kitartásuk megmaradjon egymás mellett továbbra is, mert csak ennyi mutatkozik, és mégis az látszik, hogy ez minthogyha elfojnák ezt a szomorúságot, és a tolvajra kijött az állandóság, ami viszont azt jelenti, hogy azért itt ők valamilyen védelem alatt is állnak. Már úgy értem, hogy valamilyen védelem, hogy az univerzum védelme, vagy ők védik magukat valahogyan energetikailag, nem tudom, tehát ők valahogy képesek egy ilyen burkot vonni magukra, hogy mindegy, hogy mi történik, ezt most valahogy ez jelent meg így előttem, hogy így tudják fenntartani azt az első
lerakásban kijött állapotot, hogy mindegy, hogy mi történik, az ő kitartásuk, az ő kapcsolatuk az nagyon jól halad a szerelem megélése felé, mert ő ketten egy védőburkot képesek alkotni a kapcsolatukra. Ez nagyon érdekes, most így ilyen kupola jelent meg a, a, a fejemben, és nagyon, nagyon különlegesen oldják meg ezt a helyzetet. És a veszteség lapja pedig kijött az özvegyember, a betegség és a gondolat, és hogy a férfi, ugye az elsőnél is az jött ki, hogy rengeteget gondolkodik, és itt megint az jön ki, hogy szinte már depressziós a magánytól, attól az érzéstől, ahogyan jelenleg megéli ezt az egészet, és emiatt rengeteget gondolkodik, de tényleg azt érzem ebből, hogy ők valahogyan úgy kapcsolódnak egymáshoz, ahogyan, hogy nem azon gondolkodik egyik sem, hogy elengedi a másikat, hanem hogy hogyan tudnak ők kapcsolódni. És ez megmarad továbbra is, és talán pontosan ennek köszönhető az ott, ami a halálra kijött, hogy pont ezért, mert hogy a férfi is rengeteget gondolkodik, hogy hogyan lenne jó, mint lenne jó, és nagyon vágyik már ő is arra, hogy beszéljenek, hogy újrainduljon közöttük a beszélgetést. És ennek a következő 1-2 hétben ennél a párnál nagyon nagy esélye van, hogy ez meg is történik, hogy ők újra elkezdenek kommunikálni egymással, veszteségüket csökkentendő. Igen, ezt mutatják most a lapok. Köszönöm, hogyha itt voltatok, köszönöm, ha megnézitek, ha megírjátok, hogy titeket ez hogyan érint, és egyébként úgy mindenfélét, amit jónak láttok, köszönöm, elolvasom, megnézem. A szívecskézésből láthatjátok, amikor meg is, vagy el is olvasom őket, és mindenkinek minden jót kívánok, türelmet, kitartást, hitet. És itt ez a legnagyobb, a legfontosabb, talán pont ez a kupola is, amit itt megjelent nekem, ez a hitükkel függ össze, amit az elején is kijött, hogy olyan erős egymásba vetett hitük van, és talán pont ez a legnagyobb védekező mechanizmusa ennek a párnak. És talán pont ez az, amit nektek most hallanotok kell, hogy ez a kulcs ebben az egészben, mert hogy az elején is jött, és a végén is ezt ismételték meg a lapok. Nagyon érdekes. Köszönöm szépen, és minden jót kívánok nektek, sziasztok!